Sziasztok! Egy újabb videóval folytatjuk a 2019 évi Buy The Met Team Feeder újdonságok áttekintését. Az előző részben a nagyobb méretű táska kollekciókat vettük közelebbről szemügyre, most azonban, noha kisebb, de annál praktikusabb újdonságokkal ismerkedhettek meg. Ezek közé tartoznak a Team Feeder EVA tárolók, melyek rendkívül széles használhatóságot, és ezáltal rengeteg lehetőséget biztosítanak, így azt gondolom, hogy bármely horgász kelléktárában jó szolgálatot tehetnek. Először forgassuk át őket önmagukban, nézzük, hogy mit is kell tudni róluk, aztán mutatok néhány favorit alternatívát, hogy tulajdonképpen mire is érdemes ezeket használni. Összesen 5 féle típus, méret és kialakítás került ezekből kereskedelmi forgalomba, melyek között található 2 tető nélküli változat, 2 különböző méretű, egy nagyobb és egy kisebb tetővel rendelkező EVA tároló, valamint egy olyan 5 darabos EVA szett, ami mindezeket tartalmazza. Egészen pontosan található benne egy ilyen hosszúkás, tetővel ellátott, kisebb EVA tárolódoboz, egy nagyobb tető nélküli, 2 darab kisebb tető nélküli, melyek egyforma méretűek, valamint az a nagy, de szintén tetővel rendelkező tárolóegység, amiben mindez elfér, amiben ezeket bele lehet pakolni. A legnagyobb tetős doboz egész tekintélyes méretekkel rendelkezik, ez egész pontosan 36x23x8 cm, a kisebbik tetős változat 33x11x8 cm nagyságú. Ami a tető nélküli típusokat illeti, a nagyobbik 17x10x7 cm-es, ez a kompakt, kicsi, tető nélküli EVA dobozka pedig 11x8x7 cm-re lett kialakítva. A tetővel ellátott Team Feeder tárolók tökéletesen használhatók többek között például különféle apróbb végszerelékelemek, kiegészítők tárolásához. Nekem itt a nagy táskában van is többféle berendezett, megtöltött változat, így például ez a kisebb tetős EVA tároló. Ebben etetőkosarakat, zsinórvágókat, fogót, snitzert szoktam tárolni. Itt mellette az 5 darabos EVA szettben gyakorlatilag minden olyan kisebb méretű, praktikus kis végszerelékelem és kiegészítő elfér, amire szükségem van. Fűzőtím, fúróim, etetőkosarak, horgok, zsinórjelölő és mi egymás. Valamint maradva a legnagyobb méretű tetős EVA boxnál mutatnék még egy nagyon-nagyon hasznos, praktikus felhasználási módozatot. Ezt én egyszerűen értéktáskának szoktam hívni, ezt Takács Peti kollégámtól lestem el, ugyanis ha ebbe a tetős dobozkába belehelyezzük azokat az értékeinket, például iratokat, powerbankot, telefont, fejlámpát, kocsikulcsot, amik úgy nem kifejezetten szeretik a vizet, és nem lenne jó dolog, hogyha megáznának, ebben a 100%-ig kívül-belül vízhatlan anyagú EVA boxban garantáltan biztonságosan és jól áttekinthető módon tárolhatjuk, szállíthatjuk őket. Mind a tetővel rendelkező, mind pedig a tető nélküli EVA tárolók esetében szintén egy remek, másik felhasználási opció, az etetőanyagok, illetve csalik tárolása. Ezekben a kompakt méretű, egységes kis EVA dobozkákban tökéletesen elfér a kosárba szánt mikropelet, csalizásra szánt kukorica, élőanyag, csontkukac, kedvenc pelettjeim, egyéb csalik, illetve azok a kis spéci finomságok, amikkel éppen horgászni szeretnék, vagy amiket kedvenceimként szeretek ide magam mellé bekészíteni. Tehát mindenki egyéni ízlése szerint megtöltheti, berendezheti ezeket az EVA tárolókat azokkal a csalogatóanyagokkal, amikre éppen szüksége van. Maradva a Team Feeder paletta EVA kiegészítőinél következzen egy újabb termékcsalád, mely nem más, mint az EVA keverőedény. Ez a tároló alkalmatosság nagyon hasznos társ lehet a horgászatok során, hiszen kifejezetten erős, jó tartású, de mégis pillekönnyű, úgynevezett gumivödör, ami nagyon jó szolgálatot tesz, hogyha etetőanyagokat szeretnénk bekeverni vagy tárolni. Ez az újdonság 3 különböző méretben kapható,
Létezik belőle egy nagy, egy közepes és egy kisebb méretváltozat. A legkisebb EVA keverőedény 30 cm átmérőjű és 18 cm magas. A közepes változat 37 centis átmérővel rendelkezik és 22 cm magas, míg a legnagyobb EVA keverő 43 cm átmérőjű és 24 centis magassággal bír. Azonos módon mindegyik EVA keverőedényen található egy dupla fogófül, melyek fülenként 2 ponton egy-egy precíz műanyag illesztéssel, illetve kapoccsal csatlakoznak a keverőedényekhez, valamint a praktikumot tovább növeli az is, hogy ezek az edények egyetlen könnyed mozdulattal laposra összenyomhatóak, összehajtogathatóak, ezáltal sokkal-sokkal kevesebb helyet igényelnek a csomagtartóban, lényegesen helytakarékosabban szállíthatóak, mint egy hasonló méretű, de merev etetőanyagos vödör. Végezetül a figyelmetekbe ajánlanék még egy hasznos kelléket a Teamfeeder újdonságok közül, ami szorosan kapcsolódik az etetőanyagok keveréséhez, illetve azok előkészítéséhez. Amiről szó van, az az etetőanyag rosta, vagy más néven szita. A feladata, hogy homogenizálhassuk, egységesebbé tehessük vele az etetőanyagaink állagát, és ezáltal sokkal-sokkal jobb állagot, jobb tapadóképességet, és nem utolsó sorban egyenletesebb, szebb oldódást adhassunk számukra. Tehát mindenféleképpen egy alapvető kellék, vagy legalábbis erősen ajánlott a féderes kelléktárban. Hasonlóan a keverőedényekhez ez is 3 különböző méretben kerül forgalomba. Létezik egy nagyobb lyukbőségű, egy közepes, valamint egy egészen sűrű, kisebb rácsozatú változat. A legkisebb lyukbőségű rosta egész pontosan 2,8 mm-es átmérővel rendelkezik, lyukátmérővel. Ez a kisebb méret tulajdonképpen a finom szemcsés, metódetetőanyagok, illetve a földek átrostálásához nyújt kiváló segítséget. Egyel mellette a közepes 3,8 mm-es lyukbőséggel rendelkezik. Gyakorlatilag ez a rosta egy univerzális mindenes, szinte bármilyen pontyos, amúros etetőanyag rostálására tökéletesen alkalmas, így például mondjuk az előre bekevert Fermentix etetőanyagokhoz. A legnagyobb 5,8 mm-es lyukbőséggel rendelkező rosta egyértelműen azokhoz az etetőanyagokhoz ajánlott, amik a legnagyobb, legdarabosabb szemcséket tartalmazzák, tehát amiknek a legdurvább az állaga. Mindegyik rosta egységesen 33 cm átmérőjű, ami a fülek nélkül értendő, tehát ezek a rosták a 17-18 literes etetőanyagos vödrökhöz illeszkednek, azokkal kompatibilisek. Így például az EVA keverőedények között a közepes, aminek 37 cm az átmérője, tökéletes hozzá, úgy illeszkedik rá, ahogyan kell. És bár ugye ez az alkalmatosság nem merev, falas, mégis annyira stabil, van annyira tartós, hogy le lehessen rostálni vele egy adag etetőanyagot. Nézzük is meg ezt! Én most a közepes rostára egy Big River öreg ponty etetőanyagot öntök, és ezt szépen áttöröm rajta. Jól látszik, hogy itt a rostálási folyamat vége felé, itt a közepes rostán már fennmaradnak azok a nagyobb roppantott és egész kukoricaszemek, illetve pelletszemcsék, amik ezt az etetőanyagot gazdagítják. Természetesen, miután az etetőanyag zömét áttörtük, ezeket is vissza kell hozzá borítani, hiszen így lesz teljes. Ezt még elkeverem, és így készhez is kaptuk a tökéletesen homogén, egyenletes állagú etetőanyagot, ami egy nyomással könnyedén összepréselhető, de mégis gyönyörű, szépen bont. Remélem, hogy ezúttal is találtatok néhány érdekességet a videóban, és szolgálhattam némi hasznos tudnivalóval. Hogyha további infókra is kíváncsiak vagytok, akkor klikk a bemutatóírásra. Jó kísérletezést kívánok az újdonságokkal, horgászatra fel!